Oh, and it will be Kevin Piscotty. Kevin Piscotty gets the win, advances through, Dave. Hello, sziasztok! Itt vagyunk Írországban, most szálltunk le a repülővel. Csütörtök van, amikor még csak készülődnek a pilóták, meg a depókat húzzuk fel, úgyhogy holnap meg edzésnap, meg briefing, tehát eligazítás. Délután edzés az A csoportnak, meg a B csoportnak, én a B csoportban vagyok, a nagy D-nékkel. Szombaton lesz a kvalifikáció délután 2-kor, vasárnap pedig a verseny délután 2-kor. A kormány onnan arra az oldalra. Tudom, 150 centis törpögölt előttem. Thursday, azaz az első nap. Ma van péntek, amikor majd délután 3-tól 5-ig fogunk edzeni végül. Megkaptuk a schedule-t. És itt vannak a pilóták, sorakozunk, itt így össze-vissza. Mindenféle kocsi van, mert van az új C43 vagy E43 AMG-ből drift autó, van F31-es BMW-ből drift autó, az a kombi 3-as. Tehát így olyan csodák vannak, hogy komoly. De ott van a legszebb, ott a háttérben. Mentem már a pályán is, és sokkal kisebb élőben, mint a videókon. Nagyon bízok benne, hogy a lehető legjobb eredményt el tudjuk érni, azaz az első hely. Kipipáltuk az első napot, a technikai problémák nélkül végig tudtuk vinni. Igaz, 3 kört tudtunk menni, viszont több volt, mint a semmi. Holnap déltől 2-ig van az edzés a B csoportnak. Ja. Jó reggelt kívánok! Második nap. Egy ilyen mériskézéssel kezdődik, ezt úgy hívják, hogy car measurement, mikor szinte lemérik az autónak az összes paraméterét, és ezáltal meg lesz a telemetriában a szélessége, magassága, hosszúsága, és mikor majd megyünk a kvali meg a versenyen, akkor benne lesz az a telemetria, és pontos értéket fog mutatni, hogy a kocsi hol járt az összes zónánál. Úgyhogy ez így néz ki, mint egy ilyen építkezési terület, esküszöm. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Ák László vagyok, és abban fogom megsegíteni Kevin munkáját, hogy alá fogom narrálni az angol részeket, hogy értsétek magyarul, hogy miről is volt szó, és mit mondtak a bírák, és mi történt a pályán. Az első videónk a kvalifikációról szól, itt elmondják, hogy Piskolti Kevin mekkora király, elmondják az autóról, hogy nagyon-nagyon jól megy, gyorsan, illetve hogy egy LSX kompresszor van benne 850 lóerővel. Azt mondta a David, hogy Kevin azt mondta neki tegnap, hogy nagyon izgatott. Nagyon gyorsan megy bele az első kanyarba. Nagyon szépen belemegy a második zónába. Itt ugye elmondják, hogy egy kicsit elrontotta. Nagyon jó pillanatai voltak a körben.
sit back a little bit and kind of connect the dots, and Kevin Piscotty had all. Azt mondják, hogy Kevinnek nagyon-nagyon jó köre lett volna, ha azt a részt, amikor a falra kell rátenni, nem rontja el. Piscotty will bleed a lot of points off of that score. Yeah, I think he was looking pretty good. Egészen addig jól nézett ki a kör. Inside the first corner, as long as you make that outer zone after, it's not so bad. And this, I thought he was really good. Igen, ezt a külső zónát, ezt nagyon-nagyon dicsérik, hogy ez nagyon-nagyon jól sikerült neki. Place to kind of snap onto angle here and go, oh. Igen, itt elmondják, hogy kicsit hamar csinálta meg a terhelésváltást az utolsó zónára, és ezt 69 ponttal tudják értékelni a bírák. I think he would have been in the 80s, yeah, 100%. Yeah, it was a big mistake. Goes to show how much one mistake can cost you here. Look at the neon light facing on the engine, Dave. Oh, that's cool. I mean, look, he's got the style. He's got the style, we are Dave, easily right? pleased. Oh, we are very easily. Neon To be lights. fair, Yeah. Most pedig a második kvalifikációs kör jön. I mean, you come with a win from the first round, you've made your statement to everybody. But we are a long way from there. These guys still have second runs to go, and now there's going to be Kevin Piscotty from Hungary to see his second run could be a little bit better. Megnézik, hogy sikerül-e javítania. First run had a lot of throttle through that first corner as he transitions back, and onto the outer zone we go. As you can see here, it is going to be a big transition back towards the wall. Nice job, a little tentative, taking it easy a little bit, but a little bit better on terms of line. Nem mondják, hogy jobb volt, mint az előző kör, jobb volt a vonalvezetés. Egy picit hiányolják az agresszivitást. This is phenomenal. This would be enough to win you a national event. But when you stack them all up against the best in Europe, you're expecting the level is so high. do you know what? I'm going to say that was very technical. Azt mondják, hogy nagyon technikás volt ez a kör, ami annyit jelent, hogy igazából arra törekedett a Kevin, hogy minden zónába belekerüljön, és normálisan végigmenjen a pályán összeszedettem, és ezáltal ugye tudja javítani a 69 pontos első körén. Minden zóna megvan, ezt mondják még. That's what I mean. He's gone for that technical run. He's hit every zone. He's not put a wheel wrong. He's made sure he did. And I think, he said himself. Igen, elmondja a Dave, hogy elmondta neki Kevin, hogy egy kicsit ideges, illetve izgatott. And I think you're right. If he's on a 69 and goes out, goes too aggressive, he's not. Igen, és itt mondják el, hogy sikerül javítani a pontján 69-ről 80 pontra. And that is a good score. I mean, it's as you said, technical score. Biztos, hogy bekerül a top 32-be ezzel a pontszámmal. To place at that stage. It was the impact that it just lacked for that wow factor. Igen, és hiányzik belőle egy kicsit ez a wow, úristen faktor, és ezért lett csak ennyi. Most pedig a top 32 első csatája következik. And it gets much tighter, but a lot of guys now just don't want to go out this early in competition, especially to mechanical failures. We move back to the line. It will be Kevin Piscotty going up against Benediktas Cirba, the Lithuanian looking very Benediktas Cirba, litván pilóta. And he's going to be wanting to be right up there on the podium position. So this is his first run out. He's in the lead position. He's going to come in there very hot. Piscotty, trying to climb the ranks here, could take down a big gun if he gets it right. Yeah, he certainly could, Dave. As you see, Cirba through the gears down. Nice initiation, takes it a little easy. Oh, Piscotty gives him a tap. Igen, itt elmondják, hogy Kevin hozzáért a jobb hátsó kerekéhez Cirbának. Piscotty gets himself back out. Benediktas Cirba deals with the situation, keeps that car going. Igen, Benediktas Cirbát nem befolyásolta az, hogy a Kevin hozzáért, hanem ment tovább. Out in the Middle East, so he's got that seat time, he's got that experience under his belt for this year. Absolutely, and you can see what Kevin Piscotty did there. He tried to get it all done on the first corner, and threw the car at him and expected it to be working out perfectly. Came in a little too hot, made contact, and once. Azt mondják, hogy Kevin nagyon-nagyon agresszívan támadott, és ezért volt az, hogy hozzáért a kerékhez. Up close and personal, boom, hits the back end of Benediktas Cirba's car. I'm going to throw a little spanner in the works there. I think Benediktas Cirba had a little handbrake moment. Igen, itt elmondják, hogy Benediktas Cirbánál volt valamilyen kézifékezés, és hogy azt még meg fogják nézni. És elmondják, hogy a pálya azon részén nem szabad lassítani, hanem ez egy teljes gázos rész itt. And it looks like the rear wheel is locked. So Benediktas Cirba there might have had a little moment where he thought he was going to come up too short for that corner. Igen, itt azt mondják, hogy lehet, hogy esetleg Benediktas Cirba arra számított, hogy nagyon el fogja cseszni ezt az első kanyart, és nem fog kiérni a külső zónára, ezért lassította be a kocsit, vagy hogy túl gyorsan ment bele, és ezért próbálta lassítani annyira a kocsit, hogy kiérjen a külső zónához. You could say that Piscotty comes in on a shallow angle, he's picking up more pace.
That's an argument. You can also look at the other argument is Cirba on the throttle. Igen, most azt kell eldönteni a bíráknak, hogy, és erről is beszélnek, hogy vajon Kevin volt az, aki túl agresszívan érkezett be a kanyarba, vagy Benediktas Cirba volt az, aki túl sokat lassított. Nincs gáz, nem gyorsít Benediktas Cirba. És most kezd el gyorsítani. Igen, és azt mondják, hogy eléggé egy ilyen késői megindítás volt. És itt van egy olyan szituáció, hogy ugye Kevinnek lefordult a gumi a felniről, és most ugye ezt a competition timeoutot, ezt az időt, hogy megcsinálja az autót, ezt ki kell kérnie, és most el kell, hogy döntsék a bírák, hogy mennyi időt kap, vagy hogy ő volt-e az, akit hibásnak ítéltek. Igen, Benediktas Cirba egy kicsit össze van zavarodva, hogy ez miért történik ez az egész. Igen, egy másik szemszögből is megnézték ezt ugye hiszen több kamera rögzíti ezt az első kanyart, ezért meg tudják mondani, hogy ki hibázott. Igen, Benediktas Cirbának itt már teljes gázon kellene belemennie ebbe a kanyarba, viszont nagyon-nagyon jól látszik, hogy egyáltalán nem gyorsít, illetve nagyon próbálja az autót korrigálni az ellenkező irányba, tehát majdhogy nem egyenesen megy, nagyon kicsi szögben megy. Kevinről azt mondják, hogy nagyon-nagyon egy vicces, energikus srác, és nagyon jól néz ki az autója, és hogy szeretne tanulni és jobb lenni fordulóról fordulóra. Még mindig beszélgetnek a bírák, hogy vajon ki az, akinek ítélik ezt a kört. Benediktas Cirba take a little bit of a tentative take on that initiation. You know, all weekend, even in his qualifying runs, he was going maybe a little bit faster. He didn't leave it too late. There are cones, as I mentioned, the 3-2-1 cones. That is the start and the white line of the scoring zone. So he was sideways. He had initiated the drift at that point. But was he losing angle? Did he know he was going to cut too short for that second inner zone? Was that why he was trying to extend it? Is that why he shallow? Most vajon arról beszélnek, hogy Benediktas Cirba vajon miért hibázott? Hogy esetleg talán túl gyorsan ment és szeretett volna lassítani a kocsin? Vagy eleve rosszul sikerült a megindítása? Igen, és itt már mutatják, hogy Kevinnek lesz 10 perce. Well, breaking news. Benediktas Cirba deemed at fault. So Kevin Piscotty. Benediktas Cirbának ítélték a hibát, hogy ő hibázott, és most Kevin kap egy ingyenes competition timeoutot. 10 perce van megcsinálni az autónak a bal első kerekét, illetve a hozzátartozó futómű alkatrészeket, hogyha esetleg cserélni kell. És most pedig Kevin O'Connell bíróval fogunk beszélgetni. Nagyon sokszor kellett újra néznünk a visszajátszást, és nagyon nehéz volt a döntést meghozni. Amit próbáltunk eldönteni, az volt, hogy vajon Cirba volt az, aki túl keményen jött, vagy Kevin volt az, aki túl brutálisan támadott. Tehát, hogy Kevin is nagyon agresszívan támadott, viszont Cirba is nagyon-nagyon sokat lassított a kocsim. Második belső érintési zónáig egészen nem gyorsította az autót, és nem nyomott gázt, amit egyébként elmondtak a briefingen, hogy nem szabad,
hanem az első kanyart azt teligázon kell bevenni. És ezért volt az, hogy Benediktas Cirbának ítélték a hibát, hogy ő hibázott. Top 32-es csata második fele. Ez egy nagy előny most Kevinnek, mert nagyot hibázott a Cirba. Kevin Piskoltira azt mondják, hogy már nagyon azt érzi, hogy megnyerte ezt a csatát. És itt elmondják, hogy Benediktas Cirba tavalyi évben 3. helyezést ért el összetettben a bajnokság végén. Igen, és ezt mondják Kevinről, hogy na, ez lesz az én évem. Itt elmondják, hogy nagyot hibázott ugye a Kevin ezzel az ortolással. Cirba way off of the line, has to think about it, get himself set back up now, both guys back into it, transition back up into the wall, bumper to bumper, Cirba on the back bumper and the front door. Hát itt közben igazából nagyon a csatáról beszélnek, és azt tárolják, hogy mennyire közel ment a Cirba, és hogy mennyire jó csata volt. I think he was almost ready to get into the driver's or the passenger seat of Piskolty's car. Incredible proximity from both of these guys, but I think Cirba knew he was on the back foot there. Igen, újra nézik a megindítást. Nagyon későn indította meg Kevin a driftet. Outer zone 2 because he stay on the track. You can see he's almost understeering. That's a straight, and as far as I can see, all four wheels. He's moving at momentum. Igen, nem ez a helyes módja az első kanyarnak a bevételére. Makes evasive action. Judges, hard work to do here. Yeah, you can see Benediktas Cirba, they're very technical driver. He dialed on the angle because he knew Kevin Piskolty was either going forward. Igen, és hogy elmondják, hogy Benediktas Cirba egy tapasztalt pilóta, ezért amikor már látta, hogy Kevin megy a pályáról, akkor belassított az autót, hogy ez ne okozzon problémát. Mind a ketten hibáztak, és kíváncsian várják, hogy akkor vajon ki fog tovább jutni. És Kevin Piskolty jut tovább top 16-ba. That is a big upset right there. You take Cirba, you know he's in the top 3 or 4 in the championship rankings. He goes out top 32. Igen. Kevinről elmondják, hogy egy ilyen érzelmi, brutális örömkirohanást láthatunk tőle. I have no hope. He comes down, keeps it together, and lets Cirba make the mistake. And all of a sudden, Kevin Piskolty's going to the top 16. Most pedig a top 16-os csatát láthatjuk. Dwayne McKeeverről elmondják, hogy ugye Darren McNamara által épített autóval versenyzik, mert technikai probléma miatt a motorjával lett valami, és ezért nem tud a saját autójával versenyezni. Neki egyébként egy 200-es X-e van, egy S13, egy RB motorral. Ez pedig egy V8-as PS13. I mean business, I'm coming back swinging, but Dwayne McKeever on the ropes in a moment, and Kevin Piskolty smell blood in the water as Dwayne McKeever fires in, Piskolty comes in. Igen, elmondják, hogy itt Kevin egy kicsit lecsalta a szöget, és egy kicsit szétesik a köre, azzal, hogy levágja a pályát. Igen, és elmondják, hogy Kevin azért lemaradt, és ugye részt vett a csatában, de látszik, hogy lehetett volna még javítani ezen a körön. We have fans in from all over the world here this weekend. I've got friends here that have come, drivers from. Igazából egy kis érdekességet mondanak itt el, hogy mindenhonnan érkeztek nézők erre a versenyre. But Dwayne McKeever, I think, will be celebrating at the end of this run. Very solid lead run for him. Piskolty out, missing that inside zone, and you can see just not hooking up exactly as he wanted. An average speed of 7. Igen, az átlagos sebessége Dwayne McKeevernek 70 km/h volt a pályán. If you look at the second half of the course, és hogy egyre jobban megy ezzel az autóval, körről körre. Adapt, but right now, if he could, do a good chase run here, he could salvage some championship points at least by going through to the top 8. But Piskolty's in Dream Street here; he's just pulling it out. Igen, itt elmondják, hogy Kevin egy kicsit így, hogy teljesen nem ebben a világban van, és
körről körre egyre ügyesebb és jobb. What happens? Well, let's see what happens. We wait for the lights to light up. We get the nod from both the drivers. They look down for that start line. As soon as that bottom light illuminates, they're good to go. There we go, off the line. Piscotty to lead. Wait, McKeever to give chase. Now McKeever needs to stick that PS30 to the back bumper. He does. He goes for it. Piscotty fires in. He's hot. He's on the dirt though. He's got a shortcut. But can he make it? Nagyon kilőtt Kevin. To speed now. McKeever scrubs. Dwayne McKeever egy kicsit levágta a pályát. And the E92 BMW as they transition back up to the wall. McKeever. Igen, és elmondják, hogy oda van ragasztva Dwayne McKeever a Kevin ajtajára. What a run from Dwayne McKeever. Unbelievable. I thought he was definitely going to make contact. És elmondják, hogy biztos volt a Dave benne, hogy össze fognak ütközni, mert hogy annyira jól megcsinálta Dwayne McKeever ezt a terhelésváltást, amikor ráérkeztek a falra. Dwayne McKeever, he knew he had lost a little bit of ground. Look at this on the initiation. This is over 100 miles an hour. Azt mondják, hogy kb. 160-nal indítják meg itt az első kanyarban a driftet. Piscotty cutting the corner a little bit. Does a good job in the lead run. He's looking very strong, but just outside zone miss from Piscotty, and then McKeever on a Dwayne McKeever itt levágja a kört, nagyon egy belső íven van. dash effort. Judges will be watching that, but you know what? Exciting, close, amazing proximity. It's what we want to see from. És elmondják, hogy ezt szeretnék látni a Mastersben, ezt a fajta páros csatát, hogy ennyire közel legyenek a pilóták egymáshoz. To the rear bumper, transitions on the wall and up onto the rear quarter panel. Dwayne McKeever looking very strong lap by lap in that car. There we go, look at this, a nice slow-mo. Jó kis lassítás, fantomkamerával. Piscotty fulfills all of that outside zone. You can't even see Dwayne McKeever in that Group D PS13. There they are, those guys out on circuit. Yeah, fans here appreciating the action in front of them. Dwayne McKeever looking to take another stride for the Irish, but look at Piscotty, he's in Dream Street, he's had an amazing weekend. Imagine taking down Cirba and doing. Igen, itt elmondják, hogy azért az kemény lenne, hogyha a Kevin így végig lenyomná a Dwayne McKeevert és Benediktas Cirbát is. Setting up a Jack Shanahan versus Dwayne McKeever first top 8 battle, and think about it, that's a lot of history right there. Dwayne McKeever will get in the car, he's going against Jack Shanahan in the top 8. Piscotty out at this point, and Dwayne. Igen, csak elmondják, hogy Dwayne McKeever majd Jack Shanahannel fog csatázni a top 8-ban, és hogy Kevinnek ennyi volt a versenyzés erre a hétvégére. Haza is értünk, egy nagyon kemény hétvégén vagyunk túl, mint már a nyárba jöttünk haza így május elején. Nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien szurkoltatok, és ennyien kiraktatok sztoriba, és stb. Tehát, hogy ez nagyon jó érzés természetesen. Dwayne McKeever ellen estünk ki a top 16-ba, viszont top 32-ből meg elvertük Benediktas Cirbát, ami egy nagyon nagy szó számunkra, ugyanis ő a bajnokságban tavaly a 3. helyezés érte el az összesítésbe. Ezek a hibáink, amit például McKeever ellen is elkövettünk, ezek fognak minket a továbbiakban előrevinni, és ezekből tanulunk, úgyhogy következőleg egy-két mozdulatot és technikai dolgot máshogy fogunk csinálni, alakítani. A kvalifikáció szerintem brutális volt, tehát hogy a második kör azon 80 pont az, amit tudtam, az összes tudásomat összeszedtem arra az egy körre. Mindent megtettünk csapatszinten annak érdekében, hogy a lehető legjobb eredményt érjük el, és a csapatnak is nagyon szépen köszönöm, hogy eszméletlenül jó élményként maradt meg mindenkibe ez a hétvége. Június 18-19 lesz a második forduló, az Greinbach lesz, hát ott már voltunk, aztán ott van egy kis tapasztalatunk, és bízunk abba, hogy még jobb eredményt érünk el, ez majd eldől. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a kis videót, további szép napot, reggelt és estét kívánok mindenkinek, én Piscotty voltam, peace!